Kedden érkezik az emelt nyugdíj azoknak, akik bankszámlán kapják a juttatást. Ekkor két utalás várható, az egyik az emelt júliusi nyugdíjat tartalmazza, a másik pedig a visszamenőleges különbözetet egészen januárig. A júliusban érkező pluszpénzzel a szépkorúak mellett többek között a rokkantsági és rehabilitációs ellátásban, az árvaellátásban, az özvegyi nyugdíjban, a baleseti és a rokkantsági járadékban részesülők is számolhatnak. Átlag nyugdíjam van, és olyan átlagot, olyan 59-60 körül fogok talán kapni, és hát ez mindenképpen jól jön. A nyugdíjasok több mint 60%-ának, köztük Tamás Endréné Anikónak is átutalással érkezik a pénze. Emellett mintegy 900 ezer nyugdíjas és más ellátásban részesülő választott postai kézbesítést. Ezt a szokásos naptári napon viszi majd a postás. Ami plusz pénz, meg emelve kapunk valamit, mindig jól jön. Tamás Endréné 1994 óta nyugdíjas. Azt mondja, a növekvő árak miatt szükség van a megemelt járandóságra. Most azért van áldrágulás is, és azért az ember a megélhetésén észreveszi, mikor bemegy a boltba, hogy már nem annyiba kerül, mint azelőtt került, és azt az inflációt azért megérzi az ember, nagyon megérzi, és hát biztos, hogy az ember, amit csináltat, annál is meg fogjuk érezni, tehát ezért nagyon-nagyon-nagyon jó, ha plusz pénzeket kapunk. Az infláció miatt most újabb 3,9%-kal emelkednek a nyugdíjak, így átlagosan 52 ezer forint plusszal számolhatnak az arra jogosultak. Az évközi nyugdíjemelés összességében 184 milliárd forintot jelent, csaknem 2,5 millió nyugdíjas számára. A növekedés azonban ezzel nem áll meg. Az idei két lépésben végrehajtott 8,9% után ugyanis novemberben további infláció követő nyugdíjemelés várható.